Uniós forrásokból nagyon sok dolgot lehet megvalósítani, ékes példa erre városunkban a Páter Bárkány János Katolikus Iskola műfüves focipályája, ami azóta is a diákság és a széchenyi emberek örömére szolgál. De nem mehetünk el szó nélkül az óvoda mellett sem, amely már napelemekkel működik, ezáltal környezetkímélőbb, olcsóbb, és nem mellesleg tőlük nyugatabbra már rég bevált technológia. Végül, de nem utolsó sorban, meg kell említenünk a Nosztalgia Múzeumot is, amiben a múlt egy-egy darabja fedezhető fel, és mely az odalátogatók számára is értékeket közvetít. Építkezz a múltból, éld meg a jelent, és alakítsd a jövődet!